Volt az az idő, amikor szerettem fotózni és videózni. Még a RevPlay YouTube csatorna előtt. Például ilyet. Értem bármit megteszek, nélküled én elveszek, de még bennem úgy a tűz, engem messze kerülsz, hogyha nem hallom szabad, lelkem köt minden szabad, minden soha folytokat, nem bírom Amúgy jó lett a felvétel már, mint ez olyan grunge-osabb. Hallgatnám. Ez így tetszett. Intim tornailag erre azt mondom, hogy grunge-os. Sarkadi Roland. És mindezt akkor már 3 éves DSLR fényképezőgéppel csináltam. 7 éve, vagy 8 éve? Nagyjából. És egy ilyennel ilyet produkáltam. És a beépített mikrofonjával vettem fel a videót úgy, hogy az a DSLR gép az olyan 4-5 perc után felmelegedett, aztán 15 percig nem kapcsolt be. De fotózás amúgy jó volt. De mondjuk ezt a koncertfelvétel fényeket, meg ilyeneket nem nagyon bírta. Ahhoz képest kiválogattam most egy csomó képet, de mint a videófelvétel, mint a fotók területén, büszke vagyok erre a régi kis hülyére itt. Így finoman becsúszol a mikrofon, meg a zsinórok, meg minden között. Tetszik ez az új setup, amit kitaláltam. Ez részben egy ilyen kis teszt is. Aztán nézzük az első képet. Hát itt, igen, 7-8 éves képek, úriember belóg a képbe, mármint ez így. Valahogy így néz neki jól ez a kép, vagy pedig, így is jól néz neki. Ebből fekete-fehér monokromba gondolkoztam ilyenen is például. Itt már ugye az úriembert, ahogy látjátok, lehagytam, és figyeltem a monokrom színekre. Figyeltem. Na aztán a következő. Ez még így jó is lenne 10-8-ba. A fény az tök jó, hogy így erre megy. Viszont, ha így rázummolnék, ezzel az lenne a probléma, hogy mint egy ovis egy helybe dobolgat. Úgy néz neki. De így, hogy ott van a gitár, így már azért úgy értelmesebb a kép. De íme, csináltam a dobosról normális képet. Jó, hát ez eléggé orrfotó lett, de azt most ne számoljuk. Amúgy ezért jó mondjuk egy drágább fényképezőgép. Ha nagyobb felbontást csinál, akkor utána nem kell félned attól, hogy belezoomolsz. Szóval a képarányt megvágod. Aztán nézzük a következőt. Ez a kép is tetszett, csak itt a sötétben van valaki. Szóval, ha ezt úgyis levágjuk 10-8-ba, de akkor nagyon szélére kerül. Így még nem, de akkor meg a második fény tűnik el. Mindegy, majd megoldom. Lehet, hogy még 1-2 bandáról így lesznek fenn képek. Aztán most ezt így kilövöm, meg videóba, aztán kész. Utána jönnek a modellfotózások, női modellfotózások, vagy nem. Nem tudom. Igazából attól függ, mennyi időm van. Na, a következő. Igen, ezt mutattam az elején. Ez jó. Itt a kar is rendben van. Jó, ott egy fél Marshall felirat. Jó, itt a jobb oldalt megint levesszük. Hát én megőrülnék, hogyha valaki feljön, aztán zsinórokat szarrá húzkodná. Finoman mondva. Szóval mindenre odafigyeltem közben, és úgy próbáltam valami értelmeset kihozni. Ezért van az, hogy ilyen kis kulisszák, mögötti részek, vagy pedig majdnem az úriember háta látszódik. De mondjuk ez jó kép. Az a következő ez. Itt látszódik a sötétben egy úriember, itt a másik úriember, itt a másik, itt a másik. Nem tudom, itt valamit kommunikálnak, de hogy mit kommunikálnak, az jó kérdés. Ezt mondjuk itt levágom, kicsit erre. Ja, nem is rossz így monokromba. Kicsit a kontrasztot feljebb viszed, éleket megoldod. És végezetül ez. Ez a kép. Jobbra is kellett volna mennem, őt is fotózni, de ilyen nagy koncertszerű élményt kellett átadnom, miközben olyan kicsi volt a hely, és olyan sokan voltak, hogy színpadon meg nem tudsz jobbra-balra menni ott az együttes előtt. Az együttes és a közönség közti üres részen erősítőktől kezdve ilyen raktárnak volt használva. Ott is csak pár hely volt, ahol így az ember, mintha madárlesen lenne, bemegy.
Na, majd meglátjuk, hogy hogy fogom kiigazítani. Nagyjából ezek így az első koncertfotózásaim voltak, és így én akkor modellfotózásokat csináltam, meg testábrázolás, abban voltam úgy otthonos, szóval ez így ilyen kimegyek, aztán lesz valami jelleg volt. Ennyi. Mi lenne? Befejezzem ezt a gitárszólót, figyeljetek! Várjál, hogy kell gitárszólót befejezni?